Csuklom. Kívánok. Kapu... De kitik tojás a pofájába. Na. Kapuőr, törvénykönyv. Jó, most itt én vagyok a kapuőr, tehát őrzem a falut a belépéshez, adj nekem egy slámból, javaslom először menjen a polgármesterhez. Adjál neki egy izét. Tess. Dick felvettem. Dick lejött. Wow. Meg nem szabad ölni, mert minden tudsz. Temető. Beugrok. Polgármesteri hivatalba. Csókolom. Titkárnő 1 és titkárnő 2. Jó, hogy itt a polgármester most nem tudja fogadni, olyan vissza holnap reggel, töltse az éjszakát a szállodában. Gyere, megyünk, töltsene az éjszakát szállodában. Ne, gyere, mert most nem tud minket fogadni. Most menni kell szállodába fogadni. Na. De szálloda. De zsír. Csókolom. Mizu. Recepciós. Szóval szeretne venni? Kívánni? Jó helyen jár. Szobáink. Rakjál be neki ízét. 3 slime volt. Vagy hány slime volt? 3. Igen. És akkor menjünk aludni. Ennyi van 0-3-as. Ja, nem, 0-3-as. Itt van egy... Mit tudom én, pénz. Zsír, akkor per tímesát. Aludj. Na. Menjünk vissza a bogármesterhez. Milyen szvegszobád volt, na. Csokkolom, drága, Milyen ház ez? Na. Csok, tud fogadni? Most, jó napot, most már felment a polgármester, tessék, tartsanak. Na, mit mutat? Hát... Pipacs. Mi? De csak a bal oldalit lehet kívánni. De hát ez a feladathoz. Üdvözöllek, üdvözlek. Kalózokra szeretnék kutatni, látogassa be minden házba.